panaszokkal érkeznek hozzád leggyakrabban? Leggyakrabban a lábujjak körmeinek problémáival, valamint az alsó végtagok nehéz lábérzésével, zsibbadással, hidegérzettel. 13. éve dolgozom a pedikűrös szakmában. Esztétikai pedikűrről beszélünk és egészségügyi lábápolásból. Sokféle fürdősó van a piacon. Mi volt az első benyomásod, amikor a fumaráról hallottál? Kicsit szkeptikus voltam, és ezért, mint minden terméket, először magam próbálom ki. A fumarával is így voltam, és először én magam próbáltam ki. Jelen esetben nekem viszeres láb problémáim vannak, én is érzem azt, hogy időnként hidegérzetű a lábfejem, hogy elzsibbad, főleg, hogyha sokáig ülő munkát végzek. És elkezdtem én is használni, kipróbálni, hogy tudom-e majd a pacienseimnek, akiknek hasonló panaszaik vannak, ajánlani. Azoknál a vendégeimnél, akiknél sápadt, nyírkos tapintatú a lábfej, azoknál tapasztaltam azt, hogy a vérkeringés beindult, és a vérkeringés serkentésének a hatására a színe nem sápadt, nyírkos, hanem rózsaszínes, tehát lehet látni rajta, hogy élettel telibb lábfejük lett. Lényegében egy széndioxidos lábfürdő, melynek mofetta hatása van. Ez egy nagyon kényelmes eljárás lehet, amit a vendég önmagának hoz létre. Nem kell elutaznia a kezelésekre, és ez egy alternatív módja annak, hogy az alsó végtagok keringését javítsa.